de a magyar antifasizmus felvonult valami 500 fővel, és nem főleg a szociológia tanszék diákjaiból állt, ami a vicceskedő fasisztákat eléggé meglepte. Azóta persze már a miniszterelnök tolja a legsötétebb apartheid cigányozást, de ez a széles, közös kiállás, ha egybe tudjuk tartani, azt mutatja, hogy ezúttal nem fogjuk szó nélkül engedni. Sőt, ha kell, akkor felmossuk ezekkel az utcát, ha engedi a rendőrség, ha nem. A tegnapi tehát minden tekintetben vízválasztó. Ha volt is valamikor a közelmúltban névlegesen nagyobb antifasiszta rendezvény, ilyen még biztos nem volt. De innentől mindegyik ilyen lesz, ha antifasizmusnak akarja hívni magát. Végezetül tegnap kiderült, hogy együtt, okosan, összefogva sokkal erősebbek vagyunk, mint azt bárki ezen a kontinensen hitte volna. Legyen ez az érzés a megtartó hitünk a következő időszakra, hisz tegnap csak odabasztuk az alapkövét a várnak, amit még fel kell építenünk. Csak rám kell nézni, hiszen eddig Édi voltam, de most már cuki vagyok, szeretlek is a nagyok, cuki vagyok, la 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 la, cuki vagyok, szeretlek is a nagyok, cuki vagyok, la la. Holy Jesus! What the fuck is that? Tüntetés a szélsőjobb magatartása ellen. A megkülönböztetés ellen. A szegregáció ellen. A szegénység, diszkrimináció, a szegénység ellen, szegény ellenesség ellen. Maradunk. A járókeretemet nem hoztam el, bocsánat a poénkodásért, de nem vagyok azért toppon az egészségi szempontból, de itt vagyok. És... Akkor hát, ha megyünk beljebb, hát ha valaki megszólal. Egyre erősebb a hang, szerintem a felvonulók szeretnék, hogyha a Városligetben gyülekező másik csoport is hallaná, hogy mennyien vagyunk. Siamo tutti antifascisti! Siamo tutti antifascisti! Isten áldja meg a zsidókat, főleg a szellemi zsidókat. Isten változtassa meg őket, ezt a gyűlöletet vegye ki a szívükből, mert ez egy gonosz érzés, amit az ördög táplál. Írtam, amikor tudomást szereztem erről az egész felvonulásról,
Akkor írtam gyors egy szöveget az éjszaka, másnap reggel felvettem stúdiót, tegnap éjszaka megvágtam és fel is raktam, és igaziból ebbe kinyilvánítok mindent az én magam módján, az én fegyvereimmel, a szavaimmal. 2 sort tudsz idézni belőle? Betyár sereg, jó a segged! Betyár sereg, jó a segged! Köszönjük szépen! Itt vagyunk a Szamos és a Ramos utca sarkán, Maros utca sarkán. Le a rasszizmussal legközelebb jövünk a söprűvel, fakanállal. Haza! Náci! Haza! Németországban a nagymamámat, a kurva anyjukat. Berakták a lágerba. Azon is baszták szegényt. Biztos gondolom én. Nézd meg, hány métertől zártak el, ez a nagy terület. A fogalmam nem volt, hogy így elzárják őket. Teljesen el vannak hibernálva, testvérem. Ezt ki lehet jelenteni. Tehát ellentétben a jó pár véleménnyel a bíróság nem engedélyezte, mert ezt a Városmari rendezvényt sem engedélyezte a bíróság. Ők arra hivatkoztak újságírói megkeresésre, hogy ők csak a rendőrségnek a tiltását utasították el, nem megfelelő indokok miatt, de nem jelenti azt, hogy a bíróság engedélyt adott volna. Úgyhogy nincs engedély senkinek. Nekik se, nekünk se. Jöttem fel én is, és ha úgy van, akkor én veszek oda, ha háború, akkor háború legyen, testvér. Elfelejtettem mondani. És most már nem csak erő van, ne gondolja senki, hogy csak erővel rendelkezünk, itt már van ész is. Intelligencia kell. Így van. A másikban az... Intelligencia. Több ezren vagyunk, még jönnek még. Hányan lehetünk, elnök úr? Körülbelül a 300 roma van itt. Köszönöm szépen a bátorságotokat, köszönöm a kiállásotokat. Büszke lehet rátok Magyarország!